a Make Sense kampány a fejnyak daganatokra tulajdonképpen felhívja a figyelmet, felhívja a lakosság figyelmét, a társadalom figyelmét, akár a politikusok figyelmét is arra, hogy van itt egy nagyon súlyos probléma és betegség, amivel foglalkozni kell. Foglalkozni kell, hogy meg tudjuk előzni, foglalkozni kell, hogy az emberek tudják, hogy ez micsoda, esetleg milyen tünetek jelezhetik a betegségnek a megjelenését. Minden európai országban van egy nemzeti fejnyaki onkológiai társaság, így Magyarországon is. Tehát én nem csak a személyszerűen fülülgő klinikáját vezetem, hanem ennek a társaságnak, tehát a Magyar Fejnyak Onkológiai Társaságnak az elnöke vagyok. Ezt a kampányt az egyesületünk a Májva Virág Alapítvány segítségével szervezi, és a nagyon fontos része a kampány hetében a szűrés. Tavaly a 4 egyetemi centrumban és az Országos Onkológiai Intézetben tudtunk megszervezni a szűrést, de annyira sikeres volt, és nagyon sokan szerettek volna még, hogy erre az évre kiterjesztettük, és a fülorgégészeti, szájsebészeti szakmákat megkértük, hogy segítsenek. Így országszerte sokkal több ponton lesz lehetséges a szűrés, több megyei kórház és több budapesti nagyfővárosi kórház is vállalta a Budapesti Egyetem és a három vidéki egyetem, illetve az Országos Onkológiai Intézet mellett, hogy részt vesz a szűrésbe. Ennek a részleteit, hogy mikor, melyik városban, melyik kerületben, hol lehet bejelentkezni a szűrésre, a Fejnyaki Onkológiai Társaság honlapján meg lehet tekinteni. Ezek a kampányok most már egy pár éve, minden évben egyszer, egy héten indulnak, és hát erre csatlakozva mi is tavaly már megcsináltuk az első magyarországi kampányt, ez lenne most a második. Rendkívül sikeres volt az első. Megpróbáltunk tovább lépni, és még több irányba terjeszteni ezzel kapcsolatos tudásokat. Miért fontos, hogy erről beszéljünk? Azért, mert a világban a megbetegedés és a halálozási statisztikákat nézve sajnos Magyarország a fejnyakon levő szerveknek a daganataival dobogós helyen áll. Mik is ezek a szervek tulajdonképpen? A szájüreg, a szájüregi daganatok, mögött a garat, aminek, ahol a mandulák vannak, az a középgarat, fönt az orr mögött az orrgarat, és alul a gége körül pedig az algarat. Természetesen a gége, az itt elhelyezkedő gégerákok, és hát az orrüreg és az orrban levő daganatok tartoznak ide szűken véve. De hát a nyakon vannak olyan szervek, mint például a nyálmirigyek és a pajzsmirigy, amiket szintén erre területre tartoznak. És hát beszélünk el arról, hogy a bőrtumorok is, amik a leggyakrabban a fején és a nyakon helyezkednek el, ez is ide tartozik. Szűken véve azonban a szájüreg, a garat és a gége rákról szoktunk beszélni. Így Magyarország említette, hogy nemzetközi szempontból sajnos élen áll, Magyarországon pedig a férfi megbetegedés, fejnyaki daganatos megbetegedés és halálozás a negyedik helyen áll, tehát rendkívül súlyos tényezőt jelent. Ez azt jelenti, hogy körülbelül évi 5000 új megbetegedés van. Nagyon nem mindegy, hogy ezek a betegek mikor kerülnek diagnosztizálásra, a betegség melyik stádiumába kerülnek diagnosztizálásra, mert hogyha csak a rák megelőző állapotot vagy egy kezdődő stádiumot sikerül diagnosztizálni, akkor sokkal nagyobb szansz van a teljes gyógyulásra, vagy a nagyfokú gyógyulásra. Ezért nagyon fontos, hogy a kampány felhívja a figyelmet a rizikotényezőkre, felhívja a figyelmet a tünetekre. A kampánynak a másik része, hogy a lehetséges betegeknek és a betegeknek nagyon sok ismeretet tudjunk adni arról, hogy mi ez a betegség, hogyan diagnosztizáljuk, milyen lehetőségek vannak a terápiára. Mai új terápiák segítségével és a korán készült betegeknél, a műtétek segítségével rendkívül eredményeket tudunk elérni. Ezekre szeretnénk felhívni a kampány kapcsán a figyelmet. A tavalyi kampányunkhoz képest, amikor be tudtunk arról számolni, hogy egy új honlapot indítottunk, ahol az emberek meg tudták nézni azt, hogy orvosaink és a különböző betegségben szenvedő betegek hogyan élték meg a betegséget, a diagnózis és a terápián, hogy mentek végig, és be tudtak számolni, illetve orvosaink elmondták röviden egy-egy szerve levő betegségnek, tumornak a lényegét. Annyiban tudtunk tovább lépni, hogy a betegek számára betegutat rajzoltunk meg, és ez a betegút, ez külön honlapon is meg fog jelenni. Úgy említettem, hogy a kampánynak nagyon fontos része a szűrés,
illetve a megelőzés. A középgarat a mandulák daganatainál egy nagyon erős rizikotényező HPV vírus, a human papilloma vírus, aminek a megjelenése más típusú, mint a dohány és az alkohol által kiváltott daganat, tulajdonképpen egy más típusú betegség, fiatalabbakon jelentkezik, más tünetei vannak, és hát ezt is meg lehet előzni, méghozzá az oltással, tehát a kampánynak ez is a része, hogy feljük a figyelmet arra, hogy nem csak a nőgyógyászati daganatokat lehet megelőzni, rákokat lehet megelőzni a HPV oltással, hanem bizony a férfiaknál és nőknél jelentkező középgarat mandula rákokat is. Tavaly úgy neveztük el a kampányunkat, hogy frappáns legyen, mindenki oda tudjon figyelni, és ezt minden évben újra és újra fogjuk használni ezt a nevet, a lényege ragadt torkon a rákot. Úgyhogy kérjük szépen, hogy minél többen csatlakozzanak a kampányunkhoz, és ragadjuk torkon a rákot.